Tímárház Kézművesek Háza egy egészen sajátos és különleges területtel foglalkozik, a néphagyományokkal és természetesen a népművészettel. Nekünk a legfontosabb alappillérünk a néphagyományok ápolása olyan módon, hogy a népi tárgyalkotó kultúrával foglalkoztunk elsősorban. Természetesen a folklór hagyományaink is nagyon fontos részét képezték. A népmese pont abszolút illett ebbe a fajta környezetbe, így komplex módon tudjuk bemutatni a kedves látogatók, a nézőközönség, akár gyerekek vagy felnőttek számára a hagyományainkat, az identitástudatunk őrzését valósítjuk meg, és a népmese pontnak gyakorlatilag minden egyes foglalkozása, minden egyes megmozdulása ezt a fajta tudatot erősíti. A tűz közepébe ott vergődött, ott tekeredett egy kicsi kis aranyasú kígyócska, a lábnyelvek már éppen, hogy elkapták. Már majd megfojtotta a füst, mikor a pásztor hirtelen a botját betartotta. A kicsi kígyó felugrott, s rátekeredett, s úgy a pásztor a tűzből kirántotta. Na, megmenekült a kicsi kígyócska. Az élőszavas mesemondás az az alapja minden egyes alkalommal a foglalkozásoknak. Ehhez szoktak kézműves foglalkozások kapcsolódni, illetve éneklünk, táncolunk. Ez az óvodáknál is, iskoláknál is van, ahol formabontó, hogy itt nem mereven kell ülni mesehallgatás közben. Itt a gyerek szabadon azt csinálhat, bizonyos keretek között természetesen, amit szeretne. És a mesélőnek a dolga az, hogy akár a legtávolabbi ponton ülő gyermeket is hogy tudja behívni a mesevilágába. Na gyere ide, asszony! Hát, ha én elmondom neked, hogy mit mondott a szamár, én itt menten szörnyet halok, hát akarod-e még tudni? Hall maga az Isten nyilát, hát mondja hát, na! Hát, akkor a juhász már, na! Éppen, hogy szóra emelt a száját, mikor bejött az öreg barátja, a pulikutya, a Bodri, s szűkölve, nyűszítve lefeküdt a lába végibe. És onnantól kezdve már a juhász sem firtatta többet, hogy mit beszélnek az állatok, csak a gyerekzsivajt lármát hallgatta már őes. Na, a legkisebbik gyereknek a keresztelőin én is ott voltam, és én azt a kakast a hátán meglovagoltam, s felugrattam vele, fel a kapu tetejébe, hogy eljussak ide a mese végére. Onnan átmásztam egy tűhegyére, hogy pontot tegyek ide a végére. Jó kis mesélős gyerek voltam, mindent elmondtam, ami velem történt, csak mindig kikerekítettem, hazudtam. Mindig kifényeztem, kiszíneztem. És ezt szerintem nem hagytam abba. Mai napig. Igyekszem mindig úgy választani, hogy kevésbé ismert, vagy egy olyan mesemondótól, aki tett bele egy olyan csavart, ami új lesz a gyerekeknek. De igyekszem én is mindig egy kicsit úgy kifigurázni, hogy a figyelmüket lekösse azért, mert hát ezt nem ismertem. És akkor mindjárt jobban figyelnek. Ez mozgat bennem mindent a vérembe. Ez adja az oxigént, ez szállítja a mese. Köszönjek, van egy idő, ének fordobáljon el. Orra nélkül hírakon, kilepjükra vanári. A jurta a megfelelő kellő hangulatot és milliót kölcsönzi az ide látogató gyerekek és felnőttek számára. Önmagában a nemezgyapjú, amelyből ez a felszerelés készült, egy rendkívül fontos és ősi alapanyagunk. Mindemellett azok a fajta kiegészítő elemek, azok a sapkák, azok a papucsok, lábbelik, azok a kis ülőalkalmatosságok, a nemes szőnyegek, a takarók, a bábok, amelyek kiegészítik és önmagában kerek egészé teszik a népmesepontot, mind egy irányba, a hagyományápolás irányába helyezik a hangsúlyt,
és a figyelmet, és olyan fajta színvilág, olyan fajta formavilág az, ami ezekben megjelenik, amelyeknek szakrális jelentőségük van, a történelmi jelentőségükről nem beszélve, ezekkel mind-mind megismertetjük az ide látogatókat. Tehát mindenképpen azt mondhatom, hogy egyfajta ismeretterjesztő tevékenység is, amivel a Népmesepont foglalkozunk, és amelyre a Népmesepont egy nagyon jó lehetőséget ad. Az a feladat, hogy kössétek össze, hogy melyik foglalkozáshoz milyen állat tartozik. Jó? Indul a zene, megy egy kis zene, és amíg a zene tart, addig dolgozhatok. Jó? Az óvodák, iskolák nagyon nagy lelkesedéssel fogadnak minket. Az óvodáknál gyakorlatilag a mese fonalára fel tudunk fűzni népi játékokat, mondókákat, és így építjük fel az egész foglalkozást. De az iskoláknál is azt tapasztaljuk, különösen alsó tagozatban is, hogy nagyon jól belefolyik a mindennapokba, az iskolai tanításba ezeknek a meséknek a szála. Ezt a két figurát lehet elkészíteni, akár mindkettőt, akár az egyiket, és hogyha még időtök és kedvetek, meg kreativitásotok engedi, akkor egyéb szereplőket is elkészíthettek a meséből. A kezdeti cél az volt, hogy valamennyi debreceni, illetve Debrecen vonzás körzetében levő nevelési oktatási intézménnyel próbáljuk felvenni a kapcsolatot. 12 ilyen intézmény van, akikkel együttműködési megállapodást kötöttünk, és ott a gyerekek, azok az óvodások és azok a kisiskolások vagy nagyobb iskolásokhoz rendszeresen mi járunk ki programokra, illetve ők jönnek hozzánk, látogatnak el a jurtába. És természetesen a Népmesepont így a Tímárház teljes nyitvatartási időben, tehát 9 órától délután 5 óráig áll ezeknek a csoportoknak a rendelkezésére. Előzetes bejelentkezés alapján fogadjuk a csoportokat, de akár hétvégén is. Az a cél, hogy ezeken az iskolákon, óvodákon kívül még nagyobb közegben, akár regionális szinten is próbáljuk minél több gyermeket bevonni ebbe a fajta tevékenységbe, minél több gyermekkel megismertetni a hagyományaink ezen szegmensét, és a felnőttek számára is nyitottak szeretnénk lenni, mert a felnőttek legalább annyira szeretnek mesét hallgatni, mint amennyire a gyerekek. Láttam régebről való ruhákat, meg többféle érdekes dolgot. Élethűek nagyon a díszletek, és nagyon jól éreztem itt magam. Nekem a kedvenc programom az volt, amikor adogattuk a koronákat, de az is nagyon jó volt, amikor együtt gondolkodtunk a csapattársainkkal, megtaláltuk azt az összhangot, amire szükségünk volt ahhoz, hogy sikeresen megoldjuk a feladatokat. Sokat nevettünk, és együtt voltunk, és az volt a lényeg igazából nekem.